Sziasztok, szép napot, üdvözlet mindenkinek! Köszöntelek benneteket a csatornámon. Ebben a videóban a módosított R326-os tápegységnek úgymond egy éles gyakorlati tesztje következik, tehát az előző videóban a bemutatott védelmi elektronika műszeres teszt után itt már egy kicsit életszerűbb tesztelés fog következni. Ehhez a célra tulajdonképpen 2 műszert csatlakoztattam ismét a tápegységhez. Itt az egyik műszer, ő a DC kimeneti feszültséget fogja mérni azon a csatlakozón, ami az R326-os rádió felé megy. Tehát itt normál esetben ugye 2,48 és 2,5 volt közötti értéket lehet nagyjából mérni. Illetve itt van a másik műszer, ő pedig azt a feszültséget méri, ami lejön gyakorlatilag az egyenirányító diódáról és a puffer kondenzátorokról, és rá van vezetve a vezérlő elektronika modulra, tehát erre a modulra itt. Itt most egy 30 voltos méréshatár látható, úgyhogy az előző videóval ellentétben itt valóban azt az értéket fogjuk látni a műszernek a számlapján, amit tulajdonképpen ez mér. Kapcsoljuk is akkor be a tápegységet. Látható, hogy ezen a műszeren megjelent a DC kimeneti feszültség, és itt a másik műszeren pedig látható, hogy egészen pontosan olyan 11,1-11,2 voltos DC feszültség az, ami rá van vezetve tulajdonképpen a vezérlő elektronikára, és ebből csinál a vezérlő elektronika, mint az előző műszeren láthattátok, 2,48 voltot. Itt látható a feszültség finom beállító potenciométer, elkezdem fölfelé tekerni, egyúttal ugye nőni fog a DC kimenő feszültség, és amint elér egy bizonyos szintet, ez nagyjából olyan 2,93 volt környékén van, akkor a tirisztor működésbe lép, és ezt a biztosítékot, pontosabban ezt a lenti biztosítékot, a DC oldali 2 amperes biztosítékot ki fogja csapni, ezáltal megszűnik a tápellátás, és itt ezen a műszeren vissza fog esni nullára a kimeneti szint. Mivel hogy a 2 műszert egyszerre nem tudom megmutatni nektek, bár megpróbálom ide mellé tenni, egy pillanat. Így, nagyjából sikerült. Elkezdem szépen lassan feltekerni a feszültséget a potenciométerrel, és látni fogjátok, hogy mikor szűnik meg a jobb oldali műszeren a tápellátás, mikor csapja ki a biztosítékot. Tehát akkor feszültségnövelés indul. Igen, látható, hogy nem egészen 3,1 volt fölött megfelelő áram folyt át a tirisztoron, a tirisztor begyújtott, és tulajdonképpen a tápegység tápellátása megszűnt, és itt a baloldali műszeren látható, hogy mindössze 34 millivolt az, amit gyakorlatilag mér a műszer, de szerintem ez sem valós, csak itt ugye össze-vissza van vezetve a madzagja, ezért bizonyos fals méréseket végez. Tehát itt láthatjátok, hogy az AC oldala a tápnak az még mindig működik, azonban ez a biztosíték itt lent kiégett, meg is mutatom nektek, tehát ezt kicsavarom, és láthatjátok, hogy ez meg lesz szakadva. Ez pedig azt jelenti, igen, ott benne gyönyörűen látszik, hogy meg van szakadva a biztosítékszál, tehát ez azt jelenti, hogy 3,1 volt környékén a védelmi elektronika megvédte a rádiót a túlfeszültségtől. Lényegében ennyi volt a védelmi elektronikának a gyakorlati éles tesztelése. Mindent láthattatok, amit igazából egy ilyen próba során látni kell. A következő videóban a tápegységet már összeszerelt állapotban fogom bemutatni, majd jöhet az összeszerelés és a gyakorlati tartós teszt. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, nézzétek meg a többit is a csatornán,
Ne felejtsétek el megnyomni a feliratkozás gombot, így mindig kaptok majd frissítést arról, hogyha valami új tartalmat töltök fel. És mindenkinek további szép napot. Sziasztok!